哪来感觉奇奇怪怪的？
iskétlen? Enjoy. Most csak velük tudok inni, és így. Nem is azért, mert annyira jól néz ki, hanem mert ilyen olyan fura, hogy... De az biztos, hogy azon a másra eszeni.
Hát abban. Hát ez ilyen az. Mire kijönnék, ez szép. De nem ezt csak azt is hatom vagyok, ilyen. Nézd az arcon is, te! Fent, Fehér olajja. Hát, olyan, nem várja a személyeket. Úgy megy idézni vágyunk. Látjuk, hogy azért így gyorsan. Nem igaz, mert szerintem Tóninál nem vagyok gyorsan.
Módosította, ez egy rohadt. Hát 900 az Hát most miért nem